rengeteg víz hiányzik. Nem, valaki számol, hogy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jó, de az utolsó számot. Ahogy elugrik, Akkor számolj hangosan. ahogy ugrik már ugrik. Gyerekek, hát nem látjátok, hogy előttetek Hát beugrottam? előtt látszik, hogy nem. De nem, Anna, de nem az, mert rosszul most az, hogy nem amikor beleérsz, hanem amikor elugrik. Amikor mellől. A levegőbe, a levegőbe. Jó! Várjál, bemelegszünk. Mehet. 1, 2, 3, 4. Mik vagytok most? Nem hallottam.